Én azt szoktam mondani, ahhoz, hogy valakiből sikeres kutató legyen, 3 dolog kell. Egy meglehetősen nagy tudásanyagra van szüksége. Ez a tudásanyag tényleg, különösen a alapkutatás területen van, imponálóan nagy, amelynek a megszerzése hosszú éveket vesz igénybe. Originálisnak kell lenni. Kell rendelkezni egy olyan képességgel, hogy a genuinat, újat felismerje, hogy ne csak a megismételtet lássa. Ez egy különleges adottság és látásmód. Harmadszor óriási szorgalomra van szüksége. De most eznek a 3-nak az együttes és magas szintű adottsága, az bizony nem túlságosan gyakori. Grastyán Endre élettan professzor volt a Pécsi Orvostudományi Egyetemen, egy emblematikus professzor, az egyik legnagyobb alakja a karnak, és nagyon-nagyon örülök, hogy tanítványa lehettem. Grastyán Endre 1924-ben született Őriszentpéteren, és 1988-ban halt meg Pécsett. A háború elején ő a református teológiára járt pápára, több évet végzett el, de a háború miatt tulajdonképpen meg kellett változtatnia az elképzeléseit. Sopronban édesapja meghalt a bombázások alatt, édesanyja pedig önkéntes ápolónői állást vállalt, és hastífuszban halt meg. Így ő egyedül maradt, és azt gondolta, hogy inkább orvos lesz, és gyógyítani szeretné az embereket. Így került Pécsre, ahol Lissák Kálmán előadásait hallgatva elhatározta, hogy ő elméleti kutató lesz, és ettől fogva az intézetbe került, haláláig az intézetben dolgozott. Grastyán Endre maradandót alkotott nagyon sok területen, mindjárt egész fiatalon egy egészen érdekes elképzelése volt, eredeti elképzelése arról, hogy az agyi aktivációs rendszerek működését a vegetatív idegrendszer is befolyásolja, és francia tanulmányútja során Nyúlon kezdett el elektroenkefalográfiás vizsgálatokat végezni, aztán hazatérve ezt folytatta Nyúlon és Macskán, és kimutatta azt a máig ható klasszikus eredményét, hogy a agyi aktivitás, úgynevezett téta hullámai és a deszinkronizáció, ez a 2 különböző emocionális érzelmi állapotot tükröz, és a téta aktivitás az orientációs miez válasszal kapcsolatosan jelenik meg. Ez ma is klasszikus eredménye mindenképpen. Ezek a vizsgálatok folytatódtak, most már az intézetben is kialakult kutatócsoportjával. Tulajdonképpen ezek vitték oda, hogy elkezdjen foglalkozni a tanulás mechanizmusaival. Tanulásnak a kritikus momentuma a megerősítés, amikor egy válasz megerősödik, és különösen abban az időben 2 ellentétes tanulás elmélet uralta a neuropszichológiát, külön a jutalmazásos, illetve a büntetéses tanulással kapcsolatban, és a Grastyánnak az a legnagyobb tette, hogy ezt a 2 tanulás elméletet föl tudta oldani az ellentétüket, és egy új tanulási elméletet vezetett be, ez ma pszichológiai tananyag. Ennek kulcsa a gátlás, illetve a gátlás aluli fölszabadulás, release, a gátlás gátlása, ami igenlés, és ezt azóta gamma aminosav, GABA gátlósejtek létével részben tanítványai igazolták. A utolsó nagy műve, a játék neurobiológiája csonkán maradt, de mégis ebben is óriási új eredményeket ért el, nevezetesen azt a gondolatát tudta kifejteni, hogy az ismeretlen megismerése, a mi ez, a hogyan látok én egy új dolgot meg, ez tulajdonképpen a jövőbe mutató fő eredmény, és tulajdonképpen a pedagógia is ezt használja. Az igazi jó tanításnak ez a lényege, hogy nem ismertem, nem tudtam, motivált vagyok, és megismertem. Tehát a megismerésre való törekvés. Egyébként iskolát alapított, fantasztikusan jó előadó volt, rengetegen követték, számos tanítványa Magyarországon és külföldön komoly karriert futott be, és ő pedig a Magyar Tudományos Akadémia tagja volt.